Sziasztok! Amint ígértem, csinálok egy rövid videót kezdő túrázóknak, kirándulóknak, hogy kezdjetek neki. Elnézést kérek előre is az esetlenségekért, meg a bénázásért, sosem csináltam még ilyen videót. Írtam egy kis listát magamnak, remélem, hogy a mikrofonom nem nagyon reszelődik meg ki a cipzáromnak, és akkor kezdjük is el. Először is szerintem legfontosabb a lábbeli. Az amerikai hadsereg csinált egy kutatást, miszerint 1 kg a lábadon, az 5 kg a hátadon, jól emlékszem, egyébként 4,8-szerese. A lényeg az, hogy amit a lábadon cipelsz, az sokkal-sokkal nehezebb, mint hogyha a hátadon cipelnéd. Én ezért teljesen abba hagytam a bakancshordást. Már egy ideje csak futócipőben túrázom, ez egy terepfutócipő. Hogyha régebb óta túráztok és tudjátok, hogy szeretitek, akkor érdemes egy ilyen 20-30 ezer forint közötti összeget már rááldozni. Decathlon, terepfutócipő, de elég sokáig túráztam a Decathlon legolcsóbb terepfutócipőjében, meg egy olcsó futócipőjében is, és teljesen jó volt. Úgyhogy nyilván az a legolcsóbb és legfenntarthatóbb, ha körülnéztek otthon. Nyilván attól is függ, hogy hova mentek kirándulni, milyen a terep, sziklás terep, mocsaras, tehát nem mindenhova ajánlott. Én télen hóba szoktam még bakancsot hordani, ha nagyon muszáj, de most például 3 hetában voltam hóban, és nagyon jó, mert nagyon gyorsan szárad. Úgyhogy én ezt ajánlom. Sokan mondják, hogy érdemes egy fél számmal nagyobb cipőt venni, hogyha lefele mentek a hegyen, akkor ne nyomja a lábujjatokat. Nem tudom, szerintem borzasztóan zavaró, hogyha fölfele mész, hogy fél számmal nagyobb a cipő. Ezt sajnos nektek kell kikísérletezni, hogy mi jó nektek és mi nem. Zokni. 15-20-30 kilométerig szerintem Lidl, Aldi futó zoknia tökéletes. Hogyha sokat túráztok, illetve több napra mentek, akkor merino gyapjút ajánlok. Jó minőségű merino gyapjút, mert van ugye különbség azok között is. Hogyha már tudjátok, hogy megszerettétek a túrázást, és továbbra is szeretnétek sokat túrázni, akkor én ajánlom Silverlight nevű zoknit. Ez egy irgalmatlanul nagyon-nagyon-nagyon drága zokni, nyilván ezzel fogtok kezdeni, de örök garanciás, tehát ha bármikor kiukad, akkor visszaküldjetek a cégnek, és kaptok egy újat. Én nagyon szeretem, igen, gusztustalan, de 5 napig is lehet benne túrázni, úgyhogy közben nem mostál lábat, vagy csak kimosod a patakban, és tökéletes lesz. Nyárra lehet rövidebbeket venni. Én azt ajánlom, hogy titokzoknit nagyon ne hordjatok, mert minden bele fog esni, és nagyon kényelmetlen. És én azt gondoltam, hogy majd bakancsban jól nem megy bele a lábamba mindenféle kavics, meg ilyenek, de csak utána nem tudod kiszedni. Úgyhogy ezért ajánlom, hogy legalább egy ilyen kicsit hosszított szárra legyen, vagy térre, akár nyárra egy magasabb szárú zoknit. Én a kamásliról is leszoktam. Vettem egy könnyű alpinista kamáslit, azt még úgy szó-szó, de a nagy kamásliktól egyszerűen idegbajt kapok, úgyhogy nem szoktam hordani. És igen, ezt bevezetőnek el kellett volna mondanom, hogy mindenki más, hogy túrázik, mindenki másért túrázik. Én régen, amikor egy túra klubnak voltam a tagja, akkor nagyon sokszor voltam 10-15-20-50 fővel kirándulni, minél többet beszélgessünk, igen, közben kirándulunk is nagyon jó. Most az esetek körülbelül felében egyedül túrázom, úgy érzem, hogy nagyon jót tesz a mentális egészségemnek is, edzésnek is szoktam túrázni. Ma is például telepakoltam a hátizsákomat, hogy megmutassam, hogy mivel túrázom, amit általában nem szoktam ennyit cipelni, de gondoltam, megmutatom, hogy nyáron is, meg télen is mit lehet, és mit érdemes, és mit nem érdemes magatokkal cipelni. Úgyhogy nyilván ez az én személyes véleményem, nem kell szentírástként kezelni, mindenki más, hogy túrázik, úgyhogy azt fogadtok meg ebből, amit akartok. Még annyi, hogy én nagyon háklis túrázó vagyok, ha nem ugyanúgy van bekötve a 2 cipőm, már az is zavar, hogyha valaki közvetlen előttem megy, az is zavar, ami viszont nagyon jó is lehet, mert például ha a nővéremmel túrázom, ő kifejezetten mögöttem szeret jönni, mert akkor nem kell gondolkozni, hogy hova lépjen. Tehát érdemes ilyenekre is figyelni, kitapasztalni, hogy szerettek túrázni, kivel szerettek túrázni. Ha
nem ugyanolyan a tempótok, akkor lehet érdemes mindig bevárni egymást. Hogyha valaki gyorsabb, akkor ne az legyen a bevárás, hogy na, itt a vége, indulhatunk, mert akkor csak még jobban le fognak maradni. Hagyjatok pihenőidőt a lassabbaknak, ha pedig ti vagytok lassabbak, akkor mondjátok, hogy nem, itt most még állunk, és egyetek. Úgyhogy figyeljetek egymásra túrázás közben. Ha pedig egyedül mentek túrázni, ahogy tudom, nagyon sokan elítélnek, pláne hogyha nő vagy, nem megy egyedül túrázni, nagyon nem értek vele egyet, fel kell rá készülni, hogy nagyon fura hangok vannak az erdőben, pláne hogyha nem szoktál hozzá. Mindig érdemes megmondani valakinek, hogy hova mész, pontos útvonalat, mikorra vagy várható, legyen nálad telefon, legyen nálad külső, ez a powerbank, nem emlékszem, hogy a nevére. Szóval kell egy-két ilyen biztonsági elővigyázatosság, de szerintem nagyon jó élmény egyedül kirándulni. Ennyit erről. Hátizsák. Én általában 30 literes hátizsákkal járok, ami nyáron túl nagy, de beletehetem a fényképezőgépemet, elég nagy fényképezőgépem van, úgyhogy ezért vettem ezt. Télen pedig mindig beletolok egy plusz kabátot. Ha valaki ultra könnyű túrázó akar lenni, nyilván azt mondja, hogy ez tök fölösleges. Szerintem mindig legyen nálatok egy plusz réteg, csak biztonsági okokból, és hogyha már sokat túráztatok, akkor tudjátok, hogy körülbelül mire van szükségetek, mennyi mindent kell hozni, és akkor lehet a túrazsák méretével is játszani egy kicsit. Érdemes a túrazsákot utoljára megvenni, mert ha megveszed egy zsákot, és aztán megveszed a felszerelésedet, és nem fér bele, akkor az elég kínos. Decathlont ajánlom, vagy nyilván, hogyha van otthon bármilyen hátizsákotok, akkor azt. Van Aldis hátizsákom, cirka 2 hónap alatt ment tönkre, tehát azt azért ne, de nyilván ott is vannak különböző minőségi termékek, és szerencsére most már rájöttek a túra hátizsákgyártók, hogy nem csak a 2 méter magas férfiak túráznak, hanem alacsony nők is. Úgyhogy nézzétek meg, hogy milyen törzsméretre ajánlják a hátizsákot. Ez például egy 170 cm-nél alacsonyabb emberek tervezett hátizsák, de a menőbb márkák, például az Osprey, meg ezek ott már külön vannak női és külön vannak férfi hátizsákok is, amiket más testtípusra is terveztek. Úgyhogy, hogyha ismét csak, ha sokat jártok túrázni, és már tudjátok, hogy szeretitek és szeretnétek befektetni, akkor érdemes ezekre figyelni. Van egy különbség az angol nyelvben a backpacking és a hiking között. Ugye a backpacking az a hátizsákkal utazás körülbelül, míg a hiking az a túrázás. Itthon nem nagyon van különbség. A backpacking hátizsákok, mint például a Decathlonnak van nagyon sok, például az 50 literesei között olyan, hogy van rajta elő a fogantyú, amivel fel tudod emelni. Ezeket inkább azokra az utazásokra ajánlom, amikor busszon elmész valahova, mindent bele kell sűríteni, lesz benne papucstól kezdve törölközőn át, minden össze akarod szervezni különböző kis zsebekbe, de hogyha tényleg kifejezetten túrázni szeretnél, minél kevesebb súlyt cipelsz, annál élvezetesebb lesz a túra. És ez nagyon megmutatkozik a hátizsákoknál is, tehát mondjuk egy 40-50 literes hátizsáknál az én 40 literes hátizsákom Decathlonos az azt hiszem, hogy 1,3 kg, az 50 literes már 1,7 kg, és most vettem egy vékony merőítéses hátizsákot, ami 80 deka. És ez nem tűnik soknak, de hogyha mész 20-30 kilométert, meg elég sok szintet, akkor nagyon-nagyon sokat számít. Úgyhogy erre is lehet figyelni. Legyen rajta derékpánt szerintem, zsebekkel, ide mindenféle kis apróságot szoktam betenni, ami útközben hasznos lehet, kocsikulcs. Például ezek sportsók, ugye nem csak a kiszáradásra kell figyelni, főleg nyáron, hanem arra is, hogy megfelelő sóbevitelünk is legyen. Az, hogy mennyit mentek, egészen más a városban menni 10 kilométert, és egy hegyen menni 10 kilométert. Én kezdőknek sem nagyon tudom azt mondani, hogy menjetek ennyi kilométert, mert amit szoktam ajánlani első túrának, a Zebegény Törökmező Nagymaros, zölden zöld kereszten fel Törökmezőre, szinte semmi szintemelkedés nincs, és aztán mondjuk kéken vagy a piroson le Nagymarosra. Alig van benne szint, nagyon élvezetes túra, nagyon jó kilátás van, és szuper, de ugyanúgy Zebegényből Nagymarosra mehettek a Sárgán át, a Remete barlangokon át, vagy barátlakásokon át,
ami csak 10 kilométer, viszont van benne legalább 600 méter szint, és irgalmatlanul ki lehet tőle készülni. Úgyhogy mindig nézzétek meg, hogy mennyi a szintemelkedés. Ezt ugye, hát érdemes megtanulni térképet olvasni. Én abszolút boomer vagyok, amikor erről van szó. Én papírtérképet használok, és ehhez, hogyha kell, akkor appot is, tehát abszolút nem vagyok túra app ellenes. Nagyon jó a természetjáró.hu, én az AllTrails-t használom, ami Magyarországon kicsit necces, mert annyi út van, hogy néha nehéz eldönteni, hogy éppen melyik az az útvonal, ami neked kell, a jelzéseket pedig nem írják rá, de úgy vagyok vele, hogy érdemes legalább a szintvonalakat tudni, hogy mit jelent, és aztán kipróbálni, hogy az embert mennyire viseli meg mondjuk egy 100 méteres emelkedő. Úgyhogy én személy szerint ezt ajánlom, de amíg biztonságban tudtok kirándulni, és Magyarországon szerintem, ha csak nem a hóban elindultak a csóványosra nulla felszereléssel, akkor ez biztonságos lesz. Esetleg még azért is érdemes papírtérképet vinni, hogyha valakivel találkoztak, legalább ő meg tudja mondani, hogy hol vagytok. Ilyenkor érdemes figyelni arra is, hogy a legújabb térképet vigyétek. A kéket, az országos kéket átrajzolták pár éve, és most frissítik hozzá a hegységenként a térképeket. 3 hete mentem el a Pilisbe, tudtam, hogy a régi térkép van, nem találtam meg az újat otthon, tudtam, hogy hol festették át a kéket, akkor is eltévedtem, 16 helyett 28-at mentem, ami azt mondtam, igazából nem volt meghatározott útvonalam, tehát fel voltam rá készülve, hogy mehetek többet is, de nem volt jó. Rámesteledett, ugye télen ilyenkor sokkal hamarabb megy le a nap, vadászat volt, egyedül voltam, hát nem ajánlom ezt az élményt, úgyhogy mindenképpen érdemes a legújabb, legfrissebb térképeket vinni, nyilván ezért jó az app, mert az frissíti magát, csak legyetek óvatosak, és télen még nagyon ajánlom, hogy legyen nálatok fejlámpa. Ez azért is jó, persze tudom, van a telefonon zseblámpa, de egyrészt lehet, hogy a telefonon szeretnéd nézni, hogy merre mész, másrészt legalább nem meríted a telefonodat. Nyilván van nálam powerbank, még mindig nem emlékszem a magyar nevére, de erre is érdemes figyelni. Mindig van nálam még egy csomó nylonzacskó, ki tudja, hogy mi ázik el, vagy mit találtok. Nálam vászonzacskó, mert szeretek gombászni. Ez pedig mindenféle elektronikus eszközt, például a fejlámpához, olyat ajánlok, ami tölthető, nem olyan, amiben elem kell, mert akkor erről tudjátok tölteni. Utána pedig van még nálam egy ilyen kis ülőke. Ha le akartok ülni valahova, akkor tök jó, semmi súlya nincs, Decathlonos, nagyon olcsó, illetve ha nem Magyarországon túráztok, ahol mindenhol van pad, akkor, és persze ha már sokat túráztok, akkor én beszereztem egy túraszéket, igen, tudom, ez luxus, nem mindenki fogja ezt megtenni, nem is kell, de mi nagyon szeretjük. Azt hittem, hogy elhoztam, de úgy tűnik, hogy nem. Egy elsősegélytakarót, ami télen a kihűlés ellen, nyáron pedig a hőguta ellen véd, még sose kellett használnom, remélem, hogy sose kell használnom, de nagyon sokat számít. Tehát, amint említettem, mindig, amikor hó van, mindenki elindul a nagy hideghegyre, csóványosra, rengeteg embert szoktak a hegyi mentők megmenteni, és hogyha az ember szervezete hirtelen azt mondja a hidegben, hogy elég volt, akkor nagyon-nagyon sokat számít, hogy van nálunk egy ilyen takaró. Elsősegélycsomagot is érdemes vinni, viszont ha van benne olyan dolog, amit nem tudod, hogy kell használni, azt teljesen feleslegesen viszed el. Az csak holtsúly. Legyen nála csepptapasz. Én nagyon ajánlom a leukoplasztot. Ha gyenge a bokád, akkor sem túrabakancsot ajánlok, hanem tapasszal a zokni alatt, bokától a talpon át a másik bokáig egy leukoplaszttal, hogyha megerősíted a bokádat, akkor a szalag segít a bokaszalagjaidat megőrizni, úgyhogy inkább ezt ajánlom. Igen, ez lehet ez a kineziótapasz is, nem kell feltétlenül leukoplaszt, én csak azt szoktam meg. Szúnyogriasztó is van nálam, illetve szúnyog és kullancsriasztó. Magyarországon ugye rengeteg a kullancs, nem csak Lyme-kór terjeszthet, hanem ugye encefalitiszt is, talán remélem jól ejtem ki. Úgyhogy érdemes riasztókat vinni. Nálam mindig van öngyújtó is. Nyáron Magyarországon ne gyújtsatok tüzet, az esetek 99%-ában tűzgyújtási tilalom van.
túl előtt mindig nézzétek meg az adott hegységnek, illetve nemzeti parknak, ha oda mentek, az erdészeteknek a honlapját, Facebook lapját, Instagramját, bármit, Pilisi Parkerdő, mindig írja a legújabb frissítéseket, egy hónappal előre, hol lesz vadászat, hol van tűzgyújtási tilalom, mi van lezárva. Viharokra is figyeljetek, tehát ha megnézitek az időjárás jelentést, szuper napos idő lesz, mehetünk. Felértek a hegytetőre, 60 km-es szél van, rengeteg fa csavarodik ilyenkor ki, majd bevágott ide egy-két képet a mai túrámról, hogy nézett ki az ösvény, úgyhogy erre is figyeljetek. És azt hiszem, igen, víz. Sima műanyagpalackot szoktam hozni, télen nyilván jó egy termosztea. Én nyáron alapból is iszom 4 litert, úgyhogy túrázásnál nagyon-nagyon sok vizet szoktam vinni. Mostanában vízszűrőkulacsal járok, főleg azért, mert nem csak Magyarországon túrázom, és itt nincsenek például források. Igen, ezzel kapcsolatosan még egy dolog, ha elmentek valahova és pisilni kell, akkor lehetőleg ne a patakok közelébe pisiljetek, mert aki vízszűrőkulacsal jár, az lehet, hogy értékeli, hogyha nem pisiltek bele a vízforrásába. Hogyha esetleg kakélnatok kell, akkor ássatok egy gödröt, akár csak egy bottal is, és temessétek el, légy szíves. Ez egy ilyen alapvető dolog, és ezzel át is térhetünk az etiketre. Hogyha elmentek kirándulni, akkor köszönjetek a többi túrázónak. Nyilván ez helyfüggő, ha elmentek Lillafüredre és körbeségeteljetek a tavat, 80-an vannak, nyilván el fogtok mindenkinek köszönni, de ez egy ilyen íratlan szabály. Így hirtelen ennyi jutott eszembe, megnézem még gyorsan a papírkámat, hogy... túrabot. Igen, túrabot. Erre majd csinálok egy külön videót, mert sajnos a párom kocsijával maradt a túrabotom. Szintén otthon van egy Decathlonos, itt van egy pár Lidl-is túrabotom, szuper könnyű, régen ruháltam használni, pláne mert mindig fényképezőgéppel megyek, és így borzasztó. Ég és föld a különbség, pláne igazából még csak azt sem mondhatom, hogy kezdőknél más a különbség, minden haladó túrabottal jár. Tehát hosszú túrákon szerintem nem is nagyon van olyan, aki nem olyannal jár, pláne aki ultra könnyű. A legtöbb sátor, amit az ultra könnyű túrázók használhatnak, már olyan sátor, amit a túrabotot tart, mert mindenki azzal jár. Nagyon segít fölfele menetben, hogy tolhatod magad a karjaiddal, nagyon segít lefele menetben, mert nem fog annyira fájni a térded, kíméli az izületeidet. Én tényleg nagyon-nagyon ajánlom, nem kell drága. Túrabot vízszintesen nyugodtan be lehet dobni a hátizsákban, de nagyon-nagyon segít, pláne, hogyha már el vagytok fáradva. Azt hiszem, hogy ennyi. Még annyit írtam le, hogy ne használjatok erős illatú öblítőt, mert nyáron nagyon jönnek rá a bogarak, és ugyan jó a neon, de a sárgára is nagyon jönnek a bogarak. Hát én ezzel megtanultam együtt élni, mert nagyon szeretem a sárgát. Ennyit terveztem így mára elmondani. Szeretnék majd csinálni egy videót a sátrazásról is, kb. 2 hét múlva tervezek menni sátrazni. Addig írjatok nyugodtan kommentet, vagy írjatok, hogyha van bármi kérdésetek, és jó túrázást!